Sziasztok, Szijjártó Csilla vagyok, ez itt a Mosolytanya csatorna, bárhol is nézed, Facebookon vagy a YouTube-on. A mai adást arról szeretném tartani, hogy a tervezés fontossága. Ez két részből fog állni, egy általánosból és a konkrétból, amiket a saját terveimről fogok elmondani erre az évre. No, vágjunk bele. Azért szeretném ezeket kihangsúlyozni, a tervezés fontosságát, mert már a sokadik olyan megkeresés történt, amikor a teleső megvalósításához, illetve a vízönellátó megvalósításához kértek tőlem segítséget egy olyan esetekben, ahol már az építkezés előre haladott állapotban van, és azt érzékelem, hogy a tervezés viszont meglehetősen, hiányos. Tehát, hogy az alapvető kérdéseket nem vettétek végig, és az alapvető döntések nem születtek meg. Ez azért nagyon nehéz ilyenkor, mert tulajdonképpen az egész konzultáció arról kéne, hogy szóljon, hogy előről végignézzük az alapokat, hogy mit akarsz, miért akarsz, milyen vízfolyamataid vannak, mire van valójában szükséged, milyen vízkészletekkel rendelkezel már most, milyen begyűjtő felületeid vannak, mik a hiányosságok, mik az adottságok, mik a lehetőségeid. Mennyi pénzt tudsz rászánni, építeni akarsz, vagy inkább más megoldásokat akarsz. Tehát egy csomó minden eldöntendő kérdés van. Mondhatjuk úgy is divatos szóval, vagy divatos módszerrel, hogy ez egy kócsolási folyamat, ahol gyakorlatilag nekem kérdezni kéne rengeteg mindent, vagy egy kérdéssort odaadni, hogy megválaszold, de gyakran még a válaszolás konkretizálásához is egy csomó kérdésre van szüksége az embereknek. Tehát ez tényleg egy nagyon-nagyon komoly tervezési folyamat, amit ezért nem kell olyan vérkomolyan venni, tehát nem vérre menő a dolog, de legalábbis egy tisztább képet alkothatsz saját magadnak arról, hogy valójában mik a te egyéni szükségleteid, mi a te családod szükséglete, mit tudnak elfogadni, mit nem tudnak elfogadni. Tényleg képes vagy egy ilyen hardcore, offroados formában élni, kimenni a természetbe, vagy esetleg vannak unokáid, gyerekeid, vagy esetleg a gyerekeidnek fogod ezt továbbadni, akik viszont ragaszkodnak a városi lét kényelméhez. Egyáltalán nem mindegy, mert mindegyikre van megoldás. Csak ugye én a vízönellátóban mindig azt próbálom az embereknek megmutatni, hogy ez egy egyszerű dolog, és viszonylag kis költségen megvalósítható. Na most minél magasabb a kényelem foka, annál több a feleslegesen beépített, úgymond feleslegesen beépített eszköz és anyag, és annál drágább lesz a megvalósítás. Ez nem baj, csak ezzel tisztába kell jönnöd, tisztán kell látnod, hogy nem azért drága a vízönellátó megvalósítása, mert az alapból drága, hanem azért, amit te választasz hozzá. Ez egy nagyon nagy különbség, és ez fontos tisztán látni. Azért, mert nekem alapvetően az a célom, hogy ez a rendszer minél jobban terjedjen. Ahhoz, hogy a jó minták tudjanak terjedni, a másolható minták, ahhoz igenis a tervezésre időt kell fordítani. Valószínűleg tudjátok egy páran, akik követtek, hogy én előző életemben informatikus voltam, még most is az vagyok egyébként, csak már aktívan nem praktizálok, hogy úgy mondjam, de azt nagyon megtanultam a 30 évem alatt minden rendszerre, és vonatkozik ez házépítésre, programírásra, weblap tervezésre, weblap megvalósításra, bármire, amit tervezel az életben, hogy a 70%, minimum a 70%, az, amikor felmérés van, amikor tervezés van, amikor egy csomó kérdést tisztáznod kell, és még azokat a kérdéseket is lehetőség szerint minél jobban fel kell fedezned, amik az elején szóba se kerültek. Csak a tervezési folyamat közben jön elő, hogy hogyha én ezt akarom, akkor ahhoz még ilyen és ilyen döntéseket nekem meg kell hozni. A döntések meghozása egy nagyon-nagyon kimerítő feladat. Tényleg az egyébként. Nagyon sok figyelmet és nagyon sok
koncentrációt igényel, tehát oda kell figyelned. Nem hallgathatsz, nem főzhetsz közbe, nem mosogathatsz közbe, a hozzá szükséges információkat alaposan és jól kell átrágnod. Oda-vissza, előről, hátulról, oldalról, minden szemszögből végig kell nézni, hogy megfelelő döntéseket tudjál hozni. 100%-os jó tervezés nem létezik, ezt is tudnotok kell. Tehát legalább a megvalósítási folyamatnak legalább a 70%-a a tervezés, amikor még nem csinálunk semmit. Csak beszélünk, kutatunk az interneten, kérdéseket teszünk fel, és megpróbáljuk megválaszolni, kifaggatjuk a családtagjainkat, megfigyeljük őket, stb. Stb. A maradék 30%-ból is a 20% az a konkrét, már a tervek alapján eldöntött dolgoknak a folyamatának a megtervezése. Tehát ott abban a maradék 20%-ban már a konkrétan megvalósítandó dolgoknak a folyamatát tervezzük meg. Tehát, hogy mit veszünk meg először, mit csinálunk meg először, mit építünk meg először, kit kell meghívni ehhez a dologhoz, kikkel kell majd együtt dolgoznom, mit kell leegyeztetnem vele. És a maradék 10% az, ami ténylegesen a fizikai megvalósítás. És azt szeretném ebből, hogy érzékeljétek, hogy mennyire fontos a tervezés. Amikor volt jó pár olyan esetem, hála Istennek még időben, azért ahhoz képest még időben fordultak hozzám, hogy nagyobb probléma legyen, vagy nagyobb kárt okozzanak maguknak ezek az emberek, akiket én nagyon tisztelek, mert lelkesek, mert elkötelezettek az iránt, hogy megvalósítsák Ország József rendszerét, megvalósítsák ezt a teleső rendszert, vagy megvalósítsák akár a szürkevizet, vagy az alomszéket. De higgyétek el, most ez egy konkrét dolog lesz, nem véletlenül mondom azt, hogy a teleső rendszert először piciben valósítsátok meg. Nem véletlenül van az, hogy a 3 hónapos kurzusomon először az éltető minőséget tanuljuk meg létrehozni, szűrni a gyűjtött esővízből. Azért, mert szükséged van a tapasztalatra ahhoz, hogy tényleg elkötelezd magad egy nagyobb beruházás mellett. Szükséged van arra, hogy tényleg tudd, hogy ez neked megéri, hogy te fix megoldást akarsz, épített megoldást akarsz, vagy modul megoldást akarsz, vagy részekből összeállítható megoldást akarsz, ehhez, és egyáltalán akarod-e ezt az egészet? Tehát ehhez célszerű ezt kis méretekben megvalósítani, és ebben a rendszerben az a zseniális, hogy erre van lehetőség. Nem kell neked egyből 40 köbméteres épített betontározót csinálni, teljesen fölösleges. Addig, amíg kiteszteled, amíg megtanulod használni. Addig építsd kicsiben, addig tervez erre. Egyetlen egy kivétel van, az az új építésű lakóhelyek, már azt sem mondom, hogy házak, mert nem biztos, hogy házban fogsz lakni, az új építésű lakóhelyeknek a kialakítása, amikor feltételezhetően van annyi költségvetési tartalékod, hogy akár tényleg egy betonmedencét építs. De ezt mindenképp célszerű megtervezni, átlátni, azt, hogy te tényleg hosszú távon akarsz-e abban az országban élni, azon a helyen élni, ahol most éppen tervezed az életedet, vagy ahol most éppen vagy. Mert hogyha ez nem így van, akkor nyilván nincs értelme betonmedencét építened. No, tehát a summa summarum az, hogy a tervezésnél ugye bejött, amit mondtam, ez még egy példa szeretne lenni, hogy egy hölgy egy nagyon komoly átalakítást végeztetett a pincéjén, ami akár víztározásra is megfelelő lenne. Csak azzal nem számolt, hogy a házfala az függőleges terhelésre van méretezve statikailag, nem pedig oldalsó nyomásra. És az utolsó pillanatban, mielőtt elkezdte volna feltölteni vízzel a dolgot, sikerült, akkor hívott fel ugyanis, sikerült a kőművesével meggyőzni arról, hogy ezt a megoldást könyörgünk, de felejtse el. Sajnos a kőművesnek úgy önmagában nem hitte el, de miután felhívott engem, akkor együttes erővel ez teljesen egy nagyon szuper kőműves szakember talált. Hála Istennek én vele azonnal megértettük egymást, és azonos dolgot képviseltünk a megrendelő felé,
és így viszonylag egyszerű volt meggyőzni az embert, hogy ne kezdje el feltölteni vízzel azt a helyet, inkább használja egy nagyon komoly pincének, vagy egy közösségi térnek, és vágjon rajta egy ajtót. Tehát, hogy ezt felejtse el, és javasoltunk neki egy másik megoldást, ami sokkal olcsóbb és egyszerűbb, tehát akkora vesztesége azért nem lett végül is. De hogy ezt nagyon komolyan vegyétek, hogy nem szabad, tehát én elhiszem, hogy lelkesek vagytok, én elhiszem, hogy nagyon akarjátok, mert én is így vagyok vele. És higgyétek el, hogy nem véletlenül nincsenek épített betontározós megoldásaim. Se a Tanyán, se itt még ebben a szegedi házban, ami még megvan, mert ez a legnehezebb része a dolognak. Én ezért dolgoztam azon, tényleg hosszú éveken keresztül, hogy olyan megoldást tudjak nektek adni, amivel úgymond lehet játszani, ami egyszerre nem nagy költség, és ki tudod vele próbálni. Most már ugye megvan az a megoldásom is, amivel több 10 köbmétert is tudsz tárolni, anélkül, hogy betonmedencét kéne építened, de ez most egy másik történet. Tehát ne akkor hívj, amikor már megvetted az anyagokat, vagy már fölépítettél valamit, mert ilyenkor már nagyon sokba kerül segíteni, vagy lehet, hogy tök fölöslegesen csináltál mindent, és egy csomó pénzed benne áll ebbe a történetbe. Itt már nem tudok segíteni, csak nagyon-nagyon korlátozottan, és valószínűleg nem fog neked megelégedést hozni. Csak szembesülni fogsz azzal, hogy sajnos nem jó döntéseket hoztál. A hiányzó ismeretek miatt. Ezért vagyok én ilyenkor, hogy előre tisztázzuk ezeket a dolgokat. A másik lehetőség, hogy a tervező, hogyha nem engem kértek fel, nyilván bárki tud bármit tervezni, elég, hogyha elolvassa hozzá megfelelő ismereteket. A tervezés az azért egy viszonylag drága folyamat, mert ki kell operálja belőled a valós szükségleteidet, a valós igényeidet, hogyha tényleg egy lelkiismeretes ember. Tehát ezt nevezem egy ilyen kócsolási, egy ilyen kikérdezési, egy ilyen rálátást segítő folyamatnak, ami gyakorlatilag majdnem egy pszichológiai teszt, vagy hogy mondjam, tehát egy ilyen nagyon a tervezőtől, akihez te elmész, és segítséget kérsz tőle, ő neki egy nagyon összpontosított rád figyelés kell, hogy legyen ez a folyamat, hogy a megfelelő kérdéseket fel tudja tenni. Ez rendkívül fontos. Tehát ki kell operálja belőled a valódi igényeidet. Nyilván ez a családod igényeire is vonatkozik, és az összes többi környezeti tényezőre, amiket az előbb felsoroltam, lehetőségek, adottságok és szándékok. Ennek viszonylag nagy az időszükséglete, tehát ugye mondtam, hogy legalább 70% a tervezési idő. Nagy az időszükséglete annak, hogyha valaki csak lelkes, de igazából nincs tisztában a saját tényeivel és a saját döntéseivel, akkor ezeket az információkat úgymond kioperáljuk belőle. Tehát ez tényleg nehéz, ez saját magamnak is nehéz, ezért szoktam barátaimmal beszélgetni. Én mondjuk, nekem a legjobb barátom a férjem, tehát őt szoktam nyaggatni ezzel, hogy beszéljük át, hogy igazából mit is akarunk. És akkor jönnek ki a jó megoldások, meg a hiányzó pontok. Tehát ez tényleg nagyon fontos dolog. A standard esetben, amikor egy úgymond olyan vállalkozót, vagy olyan építészt, és tényleg most nem szeretnék megbántani senkit, bízol meg, aki, hogy úgy mondjam, ilyen dobozos megoldásokat árul, ő nem fog téged kifaggatni a szándékaidról teljes részletességgel, mert ő neki az a célja, hogy ő a termékét el tudja adni. Nyilván érdekel, hogy olyan terméket adjon el neked, ami leginkább passzol hozzád. De nem biztos, hogy neked azokra a dobozos termékekre egyáltalán bármelyikre szükséged van, mert ott mindenképp neked kompromisszumot kell majd hozni. Ez őt annyira nem fogja érdekelni, tehát ő nem fog a végletekig belemenni arra, hogy neked valójában mik a szükségleteid, lehetőségeid és egyebek. Ezért itt az lesz a drága, hogy egy olyan megoldást választasz, ami nem 100%-osan az, ami neked fontos, tehát ami ténylegesen téged szolgál ki. Valamint ezek a rendszerek mind arra vannak tervezve, hogy minél több karbantartást igényeljenek, mert azt tartja fönn a folyamatos kereslet és folyamatos fizetésnek
az útját gyakorlatilag. Tehát ugye nem olyan rendszereket adnak, nézzünk egy gázkazánt, vagy egy vízmelegítőt, amit odarak, és akkor ez vég nélkül működik. Nem, azt évente ellenőriztetni kell, bizonyos részeit cserélni, tisztítani, stb. Tehát ez egy karbantartási költség neked. Tehát az egyik esetben az a drága, viszonylag fajlagosan drága, hogy egy ember rád szánja az idejét, és a teljes figyelmét neked adja, és segít neked szakmailag, meg emberileg is nyilvánvalóan, hogyha jó a tervező. A másik esetben viszont azt fizeted meg, hogy nem a 100%-osan rád szabott, személyre szabott megoldásokat fogod igénybe venni. Úgyhogy ezeket érdemes mérlegelni, és ezért nagyon fontos, én ezért tartom nagyon fontosnak azt, hogy az elején a tervezésnél légy tisztába magaddal, a saját szükségleteiddel, a saját lehetőségeiddel, akár a vágyaiddal, mert ugye álmodjunk nagyot, és majd nézzük meg, hogy mi a valóság, és mi az, ami tényleg megvalósítható ebből. És ezért nagyon fontos, hogy az elején válaszolj egyszerű kérdésekre, mérd fel a saját igényeid, és döntsd el, hogy a kényelem fontos, a kényelem milyen mértékben fontos, mennyi pénzt vagy hajlandó szánni az automatizmusra, vagy az automatizálásra, és mennyiben akarsz függni másoktól, tehát függni például a karbantartástól. Nyilván itt érdemes azt is figyelembe venni, közben a jegyzeteimet nézem, hogy ne maradjon ki semmi, hogy az automatizmus az ugyan függést jelent, ez majdnem mindig igaz. Tehát, hogyha valami nagyon automatizált, akkor az függővé tesz valakitől, vagy valamitől. A manuális módszerek biztosítják legjobban a függetlenségedet, tehát a manuális alatt azt értem, hogy te magad akár meg tudod javítani, akár az a része manuális, hogy te magad létre tudod hozni, be tudod üzemelni, karban tudod tartani, működtetni tudod. Az időskori megoldások nyilván, és a mozgáskorlátozottak, ez nekem mindig fontos lesz, mert ugye én is érintett vagyok, az igény minimalizálás és csökkentés felé kell, hogy elmenjenek. Mert akkor lesz manuálisan független a módszered időskorodba, meg mozgáskorlátozott korodba, hogyha ez bekövetkezik, amikor az igényeidet olyan szintre vissza tudod csökkenteni, hogy még ebben a korlátozott üzemmódban is képes legyél önmagad ellátni ezeket a dolgokat. A kis költségen lehet alacsony szinten automatizálni, ezek könnyen karbantartható rendszerek maradnak, például a talajra helyezett kevés napelem, vagy egy pici hőszivattyú. Itt bejön az is, hogy a kis költség, mert hogyha kis hőszivattyút veszel, akkor, hogyha az elromlik, vagy valamit szerelni kell benne, akkor lehet, hogy ott már jobban megéri egy újabb, korszerűbbre lecserélni. De ez kis költségen megvalósítható, mivel eleve kicsit vettél. Eleve olyan megoldást választottál. Tehát ugye ezeket mind-mind érdemes figyelembe venni, tehát még egyszer elmondom, mert ezek magamnak is nagy tanulságok voltak. Az automatizmus minél nagyobb fokú, annál nagyobb függést okoz, és annál többe kerül. A manuális módszerek hozzák meg a függetlenséget, tehát a manuális, egyszerű, saját magad által karbantartott megoldások. Időskorodra, mozgáskorodra olyan megoldásokat célszerű választani, aminek az alapja részedről az igény minimalizálás. Tehát, hogy minél kevesebb dologra, minél kisebb, például minél kisebb teret kelljen fűtenem. Elég legyen fűteni csak azt, ahol alszok, meg azt, ahol mosdok, például. Mert ugye minek fűtenék a konyhába, amikor úgyis a konyha az ugye melegít magától, amikor főzök, sütök, egyebek. Már ugye, aki nem áll át a nyers ételekre. És a másik, a kis költségen automatizált dolgok könnyebben karbantarthatók, és a kis költségű dolgok azok könnyebben cserélhetők.
Ez ugyan a fogyasztói társadalmat erősíti, de ugye mondtam, hogy olyan módszereket, olyan megoldásokat célszerű választani, amit saját magad karban tudsz tartani. Nyilván ez idős korára az embernek nem biztos, hogy annyira megvalósítható, ezért ott akkor fogadjuk el, hogy hála Istennek még van fogyasztói társadalom, még vannak egyre fejlettebb eszközök, és soha ne válaszolj olyat, ami wifi, meg mi a fene, mindjárt eszembe jut, Bluetooth vezérelt, tehát ami elektronika függő, ezeket felejtsd el. Tehát, hogyha ilyen eszközök léteznek már majd csak a jövőben, akkor mindenképp azt válaszd, amiből ezek a funkciók kikapcsolhatók, és manuálisan is vezérelhető, mert akkor fogod tudni a saját kezedben tartani az irányítást. Nos, akkor most, hogy elmondtam ezt így röpke 20 percben, és egyébként meg mindenkinek boldog új évet kívánok, és bocs, hogy nem jöttem az év első pár napjában, de nekem is, ez most a privát dolog, tehát a saját konkrét terveim, nagyon sok mindent újra kellett gondolnom, azért, hogy hatékonyabban tudjak dolgozni. Nem azért, hogy hatékonyabban tudjak termelni a kertemben, mert nem erről van szó, hanem hogy hatékonyabban tudjam az információt átadni nektek arról, hogy van ez a rendszer, és hatékonyabb legyek abban, hogy tényleg azoknak adjam át a megvalósítási módszereket, akik erre nyitottak, és tényleg meg fogják csinálni. Mert ugye nekem ez a célom, hogy Ország József vízönellátó rendszere minél jobban terjedjen, és minél egyszerűbb és tökéletesebb megoldások jöjjenek létre. Tehát a saját terveim, ami a változás 2024-ben, az az, hogy nagy valószínűség szerint kapok segítséget, és lesz weboldal, mert ezt már egyedül azt hiszem nem bírom megcsinálni. Technikailag megbírnám, de egyébként nagyon sok meló. Így is az lesz egyébként. Csak hírlevélből lehet majd tanfolyamokról értesülni, és oda jelentkezni. Lesz online könyv, és lesznek hanganyagok, amik valószínűleg a könyveknek a hanganyagai lesznek, hogy aki otthon van, háziasszony, mosogat, mit tudom én, munkába jár, stb., azoknak ne legyen az korlát, hogy muszáj egy könyvet olvasni, és nincs rá ideje. Tehát elég lesz betenni a fülest, és csak hallgatni. És valószínűleg fogok csinálni olyan tanfolyamot is, ami élő meetek nélküli, tehát nem lesz hozzá konzultáció, maximum egyedi konzultációt lehet hozzá kérni valami csökkentett áron, és az nagyon fontos, ez egy nehéz döntés volt, viszont szükséges, mert azt megtanultam a kutyák életéből, hogy mindig a falka érdekeit kell képviselni, és az én falkám, úgymond, és remélem ezt senki nem veszi sértésnek, az a vízönellátó felé elkötelezett emberek falkája, tehát csoportja, közössége. Nekem a falka az egy szent szó, mert a falkának nagyon erős törvényei vannak, és pontosan azért vannak ezek a törvények, hogy mindenki jól tudjon élni. Mindenki a helyén legyen, azt tegye, amit ő a legjobban tud, ezért a kutyafalka, a farkasfalka, ez egy nagyon erős szövetség. És én a vízönellátó falkámat szeretném erősíteni, és ezért meghoztam azt a döntést, hogy a személyes konzultáció az megdrágul. Azért, mert ez veszi ki belőlem a legtöbb erőt, ehhez szükséges a legtöbb figyelem, a legtöbb koncentráció, és ez nagyon fárasztó. Tehát ezt most ebben az évben megtapasztaltam. Ettől függetlenül én ezt szeretettel és szívesen csinálom, de mostantól ezt tényleg üzleti alapokra fogom helyezni. Mert sehogy máshogy nem tudom biztosítani azt, hogy elég saját erőforrásom maradjon arra, hogy a közösségi dolgokat továbbfejlesszem, illetve nektek olyan infografikákat, olyan ábrákat, olyan anyagokat adjak, amiből minél gyorsabban, minél hatékonyabban tényleg a lényeget lássátok meg, és megérthető legyen ez az egész. És ne kezdjetek el pluszba kombinálni, variálni, amivel a saját életeteket nehezítitek, és a teleső, a vízönellátó, meg a VÖMAK, meg Géza módszereinek a megvalósítása elé gátakat fogtok gördíteni. Tehát én ezeket a gátakat szeretném megelőzni, illetve legyőzni, lerombolni,
hogy minél egyszerűbb legyen a megvalósítás, minél gördülékenyebb, és lehetőség szerint minél jobb. Úgyhogy a külső felületek, úgy mint a YouTube, a Facebook élők, meg ezek többnyire most már csak a figyelemfelkeltést fogják szolgálni. A hírleveleken fogom az alapokat továbbra is folyamatosan, mert ugye nem mindenki olvas el minden hírlevelet, folyamatosan közzétenni. Most a hírlevélbe elindítok egy olyan folyamatot, amit itt láttok mögöttem, a 6 lépcső, ami a vízönellátó létbe vezet, a 6 lépcsőt fogjuk végigvenni. Pici, rövid leírásokban, mert tudom, hogy a hosszúakat nehezen lehet beilleszteni az emberek életébe, tehát próbálok hozzátok alkalmazkodni, hogy aki most még indul, az is meg tudja kapni a megfelelő információkat kicsi etapokban, és ezért lesz sok ismétlés, ami azt gondolom, hogy nem is feltétlenül baj. Eddig azt gondoltam, hogy baj, meg unalmas, meg minden, de most ezt is átformáltam magamban is. És a tanodák, tehát ezek a kurzusok, amiket eddig is csináltam, ott kizárólag a gyakorlati megvalósításokra fogunk rámenni. Most ugye egyfélét tudok ajánlani az ártalmatlan minőségű vízre, és legalább 4 félét tudok az éltető minőségű vízre, ami független attól, hogy van ártalmatlan minőségű vized, vagy nincs. Ezért lesz új telesőábra is, ahol ez a 2 rész el tud különülni, és látjátok majd a kapcsolatot. És legalább 4 féle megoldást tudok adni a szürke víz kivezetésre és felhasználásra, és mivel kaptam erre felkérést, nem is egyet, valahogyan szeretném megoldani, még hogyha nem is biztos, hogy fogok tudni élő példákat, szépeket hozni, vagy igazán eredményeseket, el fogom mondani mindazt, ami a vízönellátó alapú, és a Molnár Gézától tanult dolgok, meg Géci Gábor, Ernest Götz, Syntropic Agriculture megoldásait ötvöző kert dolgokkal kapcsolatos, ami reményeim szerint lehetővé fogja tenni azt, hogy ne kelljen nektek méregdrága tanfolyamokat megfizetni, ne kelljen 600 millió szabályrendszert követni, és ne kelljen dolgoznotok a kertben csak kizárólag annyit, amivel a természetet, a már meglevő környezetet éltetni tudjuk, fel tudjuk éleszteni, aminek következtében ez az felélesztett élő környezet meg fogja nekünk adni azt a szükséges élelmet, amire valóban szükségünk van, ahhoz, hogy egészségesek maradjunk. Ezt nagyon szeretném még megcsinálni, és hogyha belefér még ebbe az évembe, akkor szeretném megosztani szintén a gyakorlati dolgokat a vándoroltatott kisállattartásra, ami azt eredményezi, hogy neked kevesebb munkába, jóval kevesebb munkába kerül az állataidnak a megtartása, eltartása, etetése, és jóval kisebb költségbe. Ugyanakkor az ő munkájuk a kertet felélesztését fogja szolgálni. És ezek már azokat a módszereket szeretném átadni, amiket mi már kipróbáltunk és használunk, bár ugye egy fejlesztés az mindig jóval több idő, mint amikor már megkapod a mintát, és ezt föl kell állítani és alkalmazni. Ezért sajnos a mieink még nem, tehát mi saját magunknak, ugye cipész a saját cipőjét, nem tudtuk még úgy rendszerbe állítani, mivel az életkörülményeink nem erre alakítódtak ki, hogy az optimális legyen. De én nagyon remélem, hogy ha megadom a megoldásokat, akkor lesznek olyan emberek, akik ugye már eleve erre terveznek, és ők majd be fogják tudni mutatni, hogy ez tényleg milyen rendezett, milyen rendben van, és milyen egyszerű használni. Én tudom, hogy egyszerű, viszont nekem már a fizikai körülményeim nem teljesen optimálisak egy kültéri élethez, de ezen is dolgozunk, hogy ez változzon. Tehát ezek a 2024-es tervek, úgyhogy ha szeretnél értesülni a fontosabb információkról, és komolyan gondolod ezt az egészet, hogy belevágsz,
akkor én javaslom, hogy mindenképp iratkozz fel a hírlevélre. Ezt a Mosolytanya oldalon, a Facebookon a regisztrációs gombnál tudod megtenni, és a vízönellátó oldalon szintén, Facebookon a regisztrációs gombnál. Kicsit várni kell, mire tényleg a hírlevelekre felkerülsz, mert hogy ez manuális folyamat, ugye, hogy ne legyek függő, azért én ezt az informatikában is tartom, és ezeket az feliratkozó űrlapokat, ezeket közzé fogom tenni majd a YouTube-os videóim alatt is, és ez lesz az első lépcső. Úgyhogy én azt gondolom, hogy eddig is jó évünk volt, 2023, kemény volt, de jó volt és eredményes. Rengeteg emberhez tudtam eljuttatni könyvet, most akkor ez egy harmadik téma, az eredmények. Rengeteg emberhez tudtam eljuttatni jó könyveket, hasznos könyveket, amikkel el tudnak indulni. Továbbra is fennmaradtak a videók, elérhetők a YouTube-on, tehát aki az ingyenes anyagokból hajlandó őket végignézni, végighallgatni, megemészteni, elolvasni, stb. Ők az ingyenes anyagokból is meg tudnak mindent valósítani. A személyes konzultáció továbbra is rendelkezésre áll, de üzleti alapokra helyezem, illetve akik egy viszonylag kisebb költségvetésű tanulási folyamatot hajlandók végigcsinálni, azoknak ott lesznek a hírlevelek, illetve a kurzusaim, amiket fejleszteni fogok és bővíteni. És a megvalósításokat, tehát az általunk kipróbált megvalósításokat fogom rajta egyszerűen, érthetően, lépésenként megmutatni. Úgy, hogy figyelembe veszem azt, hogy ezt akár egyedülálló hölgyek, vagy akár minimálisan mozgáskorlátozott és kis költségvetésű emberek is meg akarják majd csinálni. Ja igen, egy fontos információ, a részletfizetést azt meg fogom szüntetni, mert nincs rá kapacitásom. És sajnos nem kizárólag jó tapasztalataim vannak a dologgal, úgyhogy bocsi, de ez nem fog rendelkezésre állni, viszont, hogy jó dolog maradjon, tehát egy pozitív üzenet maradjon a végére, tervezek egy olyat, hogy ha vagy az van, hogy te felajánlod, hogy duplán fizetsz ki valamit, vagy jó részét kifizeted egy másik ember helyett, és akkor a másik ember csak egy kis részét kell, hogy fizesse, vagy megmondod, hogy ki legyen ez a másik ember, vagy rám bízod a választást, mert ugye nálam jelentkeznek olyanok, hogy kevés pénze van, részletfizetést szeretne, és akkor aki részletfizetést szeretne, az nem részletfizetést fog csinálni, hanem te kifizeted neki mondjuk a 3/4 részt, ő meg kifizeti úgymond az első részletet, és ő is jöhet egy kurzusra. Ez az egyik tervezett megoldásom. A másik pedig az, hogyha valakinek annyira nincsenek anyagi lehetőségei, megjegyzem, akkor az a megvalósítást sem fogja tudni megcsinálni, hogyha nincs 20-30 ezer forintja egy kurzusra, mert azért a beszerzendő anyagok azért pénzbe kerülnek, de azt gondolom, hogy legyen egy olyan lehetőség is, hogy aki így szeretne jönni minimális költségen, akkor az hozzon 2 olyan embert, aki elkötelezett, lelkes, és ki tudja fizetni az egészet. És azért csinálom ezt az egészet pénzért, mert nekem is nehéz döntés volt. Mert szükségem van arra, hogyha nektek jó megoldásokat akarok biztosítani, akkor nem lehet, hogy csak egyféle szivattyút tudjak ajánlani, ki kell tudnom próbálni többet, ki kell tudnom próbálni több szűrőt, ki kell tudnom próbálni több eszközt, hogy ki tudjam választani nektek a legjobbat, a legjobb megoldásokat. Ez sajnos pénzbe kerül a mai világba, tehát muszáj, hogy a munkámért, úgymond, és a szolgálatomért anyagi ellenszolgáltatást kérjek, illetve fogadjak el. Ugye ennek továbbra is 2 megoldása lesz, az egyik egy vállalkozási forma, a másik pedig az adományozási forma. Köszönöm szépen. Jó, akkor ezt én itt most lezárom. A hozzászólásaitokat, meg a kérdéseket nagyon szívesen fogadom. Egyrészt az élő alatt, hogy itt maradjon, hogyha ide tartozik, másrészt pedig a csilla@mosolytanya.hu e-mail címen,
illetve a vízönellátós e-mail cím, az lehet, hogy változni fog, de most az az e-mail cím a vízönellátó témákra, hogy web, web, vízönellátó, csupa ékezet nélkül, .hu. Tehát én azt szeretném, hogy inkább e-mailben kommunikáljatok velem, mert a chatet iszonyatosan nehéz követni, és fontos információk vesznek el, amikből utána én a kérdez-felelek szekciókat össze szoktam állítani. Úgyhogy hajrá! Én azt remélem, hogy idén sokkal-sokkal több teleső, alomszék és teljes vízönellátó megvalósítás lesz, és azt remélem, hogy tavasszal egy csomó olyan kert fog életre kelni, ahol, ami a VÖMAK alapjait, tehát a vízönellátó és megtartó alomkomposztkert alapjain fog nyugodni, és aztán meglátjuk, hogy ez Kita kertnek lesz mintahelye, lesz minta, vagy nem, és szeretném, ha lenne. Úgyhogy segítsetek, ha tudtok, és valósítsátok meg, ez a legnagyobb segítség Ország Józsefnek is, és nekem is. Isten áldjon mindenkit, és tartson meg a vízönellátó biztosította jólétben. Sziasztok, Szijjártó Csilla, Mosolytanya csatornán 2024. Fergeteg, vagyis január havának 8. napján.